Sziasztok, Örhalmi Csabának hívnak. Szeretnék nektek bemutatni egy újdonságot a ragadozó hívók számára. Ez egy olyan síp, amivel sok mindent lehet imitálni. Első kanyarba épp egy tegnap-esti emlékemet hagyosszam meg veletek. Egy rókát hívtam be, amit láttam előtte, de bement a gyümölcsösbe, és elkezdtem neki kotkodácsolni. És azonnal jött a róka, úgyhogy ez egy ilyen. Lehet még vele imitálni a fácánnak, a kakasnak a kakatoló hangját, valahogy így. Jó. Többen kétkednek afelől, hogy a vaddisznót meg lehet-e szólítani, illetve be lehet-e hívni. Mit tudsz erről mondani? Én is így voltam vele, amikor először a Miháko Karcsitól vettem egy ilyen röfögő sípot, akkor ő elmondta, hogy aranyérmes kanokat hívtak be vele, meg egyebek, hát nagyon szkeptikus voltam, viszont úgy jártam egy alkalommal, hogy benn voltak a süldők előttem egy ilyen bokros, fás, elegyes részem, és nem jöttek ki. Visszamentem a röfögőért, és a kocának a hívó hangját hallatva, 3 röfögés után kint voltak a süldők a talón, egy emse süldőt meg is lőttem belőle. Valahogy így szól. Ez egy mély, morgó, elnyújtott röfögő hang. Egyébként elvileg és gyakorlatilag, ha ezen az oldalon fújtok bele, akkor a felnőtt hangokat, másik oldalról szívni kell, akkor süldőhang. És a másik, Amerikában láttam videókat, hogy a disznónak a vészhangjával hívják be a disznókat. Fényes nappal kondákat láttam, tehát akit érdekel, a Hog Zombie néven van fönt a YouTube-on, és ezzel a síppal Józsi barátom csinálta, malacvisítást lehet imitálni, valahogy így. Nagyon jó ragadozó hangos, akár a Horváth Misi is nagyon eredményesen használja a malacvisítást, ez valahogy így szól. Valaki már volt disznóvágáson, akkor azt tudja, hogy miről beszélek, úgyhogy ez a síp ez erre alkalmas. Józsi egyébként egy kant hívott be ezzel a hanggal, párat röfögött, majd ilyen malacvisító hangot használt, és egy pár perc múlva kijött elé, 15-20 méterre meg is lőtte ő is egyébként, úgyhogy ez egy új lehetőség a vaddisznó kapcsán is, illetve amire én használni szoktam még egyébként a vaddisznó sípot, az például az, hogy amikor télen hidegbe, fagyos talajon recseg, ropog az erdő, az avar, akkor semmi más nem csinálok, csak recsegek, ropogok, megállok, és egy kis röfögés. Megint tovább megyek, megint megállok. Egy kis joviális röfögés, és nagyon jól lehet vele cserkelni, illetve hát nyáron ugye, hogyha oda kell menni a disznóhoz, búzába, egyebekbe, akkor simán oda lehet menni. Az ember kicsit begörnyed, halkan röfög, és szépen így görnyetten oda megyek hozzá, és akkor lehet vadászni, úgyhogy ez erre alkalmas.